Jó napot kívánok! Én Bereszki Henrik vagyok. Előbb csináltam videót ugye a Lego csatáról. Na, mindegy. Most egy fiús hajat szeretnék csinálni, igaz, hogy van vágva a hajam, de azért meg tudom mutatni. Ja, először is egy pici víz, hideg. Belemártjuk a kezünket, meg így beledörzsöljük, úgy is. Így, még egy picit, és megpróbáljuk így felnyomni. Én használni is fogok zselét, ezt is lehet használni, csak először rázzák föl. Nyomd bele egy picit a kezébe. És így összekenjük. Mindegy, így fel kell ezt is zserézni. Akár még hajfésűvel is fel lehet, hogy még jobban fennmaradjon. De mit zseléznek? Istenem, nem is látok semmit. És ahogy már fogják, úgy ilyen picikét tüskés. Na, a másik haj, vagy lehet, hogy nem is csinálok, inkább csinálok még egyet. Valahogy. Így be kell erre vizetni. Itt, ahogy látják, már kezd beleállni. Itt is be kell egy picit, ahogy csináltam. Így. Így jó. Na, én így szoktam használni. Picit még nyomok, vagy nem. És hajfésűvel így csinálni mindent. A tét pedig nem kevesebb, mint hogy meglegyen 2 millió forint. És ilyen lapos, itt meg így be van állva. Jó. És látják ott a Bereszki szintén a nővérem, aki már csinált egy tök jót. Most én is megpróbálom őt utánozni valahogy. Megkérdezem, csinálhatok veled egy hogy? Nagyon jó lesz, nem lesz most. És most jön, hogy csináljak neki egy hogy. Nem rakkolás Jó, de ezt nem öltök fel, hogy szükségelnek most az éppen. Nem sikerült. Tök jó. Így ide leülök, hogy látják így. Légy szíves, vedd ki a hajgumis meg a hajpántot légy. Amúgy sziasztok, most én leszek a Henrik segédje. Ugye én csináltam nektek már egy videót, légy szíves, kérlek szépen, nézzétek meg! Amit én fogok csinálni most. Ilyen dúsra hátra meg kell csinálni. Az azt jelenti, hogy kócos. Kócosra. Így. Most utána be kell egy picit vizet. Nem vizet ebbe. Nem. Csak annyi, hogy így cseppeket. De nem. Így cseppeket. De ez mi? De mire jó, hogy cseppeket? Mindegy, és így be kell fésülni. Most már mindenki kimondta, hogy ilyen te csinálni, egy valaki nem mondta ki te, hogy szeretném én csinálni. Én még mindig nem értem, hogy biztosnak. Akkor megyünk tovább, ha kimondott. Én nem szeretném csinálni, hanem csinálni akarom. Csinálni akarom. Jó. Legyen. Menjünk akkor meg. Jó? Nagyon kócos vagy ez. Hát bazzunk el, előbb a kócoltat. De nem lehet olyan jó. Jó. Kávészünet. Igen. Várjál. Várjatok. Ezt így kell csinálni.
fogjuk. Meg fogom nézni. Mi az azt csinál? És meg kell fogni. Rövidségét hallva azt gondolhatják a nézők, akik remélhetőleg Én is egy kicsit fésüljük. tudjuk mennyire egyszerű. De Erik, igyekezzel, mert szeretném nézni, hogy egy perces nyersz. Tehát közben pedig ugye 2 millió forint a cél, és Mindegy, fog már föl. nem egy estés. El kell fogni. Az ő kezében akkora nagy csapattal, illetve a magának meg akkora lehetőség van. Várjunk már bele, kiszintike! Most ezzel a dologgal, hogy ez egy komoly dolog, hogy rajta múlik. Igen, teljesen gumiztam a ját. Nagyobb terhet ottan is tudnak Azt látom. tenni, mint hogy a felnőtté válás küszöbé ráértsen a feladata, plusz nagy a teher, ami rajtad van. Szeretnék minél nagyobb a tét, annál komolyabbat nála a hozzá. Igen? Az egész becsomózza a haja. Úgyhogy ha 2 darab élet, akkor 2 millió forint. Regisztről csinálom, hogy látják, de az volt. Így csináltam, és utána ki kell még fésülni, csak nem találom, hova rakni fésült. Várjanak. Lerakadtam, tuti? Hol van fésű? Hol van fésű? Bazd meg, hova tetted? Ja, itt van. Jó napot, itt is van. Meg kell fésülni. De Erik, mit csinál? Én fésülök. Hagyjál békén. Jó, kifelsülted és elenged. És így. De én itt kész! De kocsak, de nem így szoktak fésülni. Nem szoktak fogni a kövét, már így fog hullani a haja. Az 2 percet. Nem kell tőle. Nem akarom már mindjárt vége. Akkor muti már! Egy. Ez most itt tök jó csomót raktál a hajamba. Nem is raktam be egy csomót. Á! És kész így! És akkor most felmondom, hogy kinek felment